Hajdan egy faluban, a nyírené vagy az erdőháton vagy hol esett, jó szerel nem jut eszembe. Már csak elég az, hogy volt hajdan egy öregasszony. Özvegy volt, s egy rossz fia volt. Ez munka fejében nyáron a legyet a szárán csapkodta napestig, télen a tüzelő mellett a piszkafa végén ácsorgott el egész napokat. Jó anya eléggé zsémbelt rá, de akár a száraz falra marokkal borsót hintett volna, szitok, mocsok és a hurítás annyit tett Matyinak. Matyi volt neve a sihedernek. Ítunya életet élt ő jó ideig, hanem egyszer holtra elunta magát. Hosszúaknak kezdte találni a napokat, s nem elég tágasnak az anyja telekét. Addig nyújtódzott hát, hogy valahára szokatlan bajra vette fejét, s kigyaloglott a falu végén lévő dombig, ahol szoktak volt mindenik innep déjestéjén az időtöltők karikába hasalni. Mint sziszeg a fótlúd idegenre, Matyinkat is akként gúnyolták ki az ő vele nőtt egyforma korás virgoncok. De csak ott volt már ő, s nem sok időre összvegyalulodott velek. Innen látta először a mi fiunk, nézvén szanaszéjjel, az ég karimáján dalmahodó hegyeket. Másrészről, mint ugyanannyi nyársakat a távol helységet tornyait. Itten vette ki a szóból, hogy szomszéd vármegye is van. És a többek közt, hogy a híres döbrögi vásár egy hét múlva esik. Felpercene benne az ország látására való kívánság. Már az eszében kezd sok gondolatok forrása mozogni, pezsegni. Nincsen nyugta, fejét töri, míg végtére előtte rés nyílik, melyen szándéka folyásnak eredhet. Anyjának 20 szép anyányi libái valának, egy véngónárral, s egy pár öregecske tojóval. Jókor költek azok, maga bajmolt véllek az özvegy, hogyha szerencsésen úgymond fel tudja nevelni, majd egy kis télére valót árulna belőlük. Elúdakra fené fogait, Matyi, kéri az anyjád, bízná rá azokat, hogy hadd próbálna szerencsét. A vására bemenne velek, jó móddal eladná, s így kapadozva talán kupec is kerekedne belőle, mely úton sok rác úgy lett abban az időben. Korhely, léhűtő majd a vására, pokolba. Mit keresél az egész nyáron? Jobb, hogyha dologhoz látsz itthon. Az anyu így s így mocskolta le Mátyást. Ő pedig a vására menést feltette magába. Márpedig ő, amit feltett furfangos eszébe, azt onnan sem tűz, sem víz nem ütötte ki többé. És addig kunyorált, hogy csak rávette az anyját. Ám na hiszem, legyen úgy, úgymond, áldjon meg az Isten, csak lendíts valamit, mert hé, nagy bűn a henyélés. Kedve derül Matyinak, szerez egy jó kézbeli fügyköst, s a sudból kivon egy pókháló lepte tarisznyát, mely az öreg apjának sohasem szállott le nyakából. Ebbe az anyja rakott túrót, hájat, kenyeret, sót, fokhagymát, az alatt ő a vénludakat arrább hesegeté, az eladni való huszat kiszakasztá, és egy körmönfont ostorral az útra riasztván anyjának minden jót kíván, s ballag utánok. Döbrögben valahát ekkor vásár. A hatalmas döbrögi úr örökös jószágában ki magáról azt tartotta, hogy ott neki a felség se parancsol, amit akar, a volt törvény, s tetszése igazság. A portékáknak maga szokta kiszabni az árát, és amely darabért többet mert kérni az áros, elkonfiskáltatta, meg is büntette keményen. Hogyha pedig nétámás olcsón vett akármit, és neki megtetszett, csak azért kivetette belőle, hogy fenntartódjon fegyverrel nyert ősi jussa. Amint Döbrögi úr ekkor sétál a alás fel, a mi Matyink és a szép 20 liba tűne szemébe. Annyival inkább,
mert minden süvegelte személyét. Csak Matyinak volt fenn egyedül a főre valója. Kérdi az úr: ki ezen lúdak gazdája? Magamla, így szólott nagynyás nyakason Matyi. Ennyek az ember. Nem tudod itt ki az úr? Majd emberségre tanítlak. Hol vagyon a süveged? Mi ezen ludaknak az ára? Bényomván süveg és megrázítván kacagányát. 3 máriás, úgymond. Párja az ilyen-amolyan. Kérdi az úr: így adott fele árán? Ő biz az apja lelkének sem alá párját egy kurta forintnál. Döbrögi vág egyes sinkójával, nosza 3 fog megtoppan elő. Matyit a kastélyba cibálják, lúdjait elhajtják, és a kapu közt hevenyében 50 vágnak rá, melyet süvegelve faránál egy ispán híven számlált, és döbrögi bőrös karszékből szemlélt. Matyi így szólt, hogy felereszték. Én, uram, a fizetést köszönöm. Ha az Isten erőtárs életben megtart, majd megszolgálom. Azért csak rója fel a kapu félfájára, hogy el ne felejtse. 3-szor veri ezt Kenden Ludas Matyi vissza. Ezt csak alig végzé néhány zöldingesek agyba főbeverék, s kiveték, jól meghurcolva, hajánál fogva, hogy a földet még a lábujja sem érte. Míg húzták, vonták, még egyszer visszakiáltott. Aztán 3-szor veri meg Ludas Matyi Kendet. Hogy már ott kín volt, így szólott a sokasághoz. Meglássátok, 3-szor megverem azt la. Ezt mindenna vetéde kivált a döbrögi háznál őrületes szavain Matyinak, halhatára fakadtak.